összes koreográfia. Mindenki, aki ezt is tudja, gyertek és táncoljátok, gyertek előre, hogy hátul is elférjenek. Mindenki, aki tudja és szeretné táncolni, az álljon be, és mutassuk meg, hogy van még koreográfia, amit közösen tudunk együtt. És fogadjátok őket sok szeretettel! És akkor végezetül szeretném bemutatni a következő formációt, akik nem más, mint egy nagy formáció. Úgy hívják őket, hogy Huncutkák, és ők is szeretnék a saját versenyprogramjukat bemutatni nektek, amivel ebben az évben, ebben a szezonban minden egyes versenyt megnyertek, ahol elindultak, és készülnek jövőre az akrobatikus racquetball legnehezebb szintű verseny részére, a területére, ami egyben kvalifikációs verseny az országos, illetve nemzetközi versenyekre. Úgyhogy fogadjátok őket sok-sok-sok szeretettel a színpadon, a Huncutkák! Ez az! Mindenkinek. És egy közös eltapsot kérek szépen a We Cool Dance Team táncosaival. Köszönöm szépen, hogy eljöttetek, hogy itt voltatok, hogy megnéztetek minket, és hogy szurkoltatok a táncosoknak.